Sziasztok! Akkor megjött a várva várt videó. Katalin az interjú alanyunk, aki fog nektek mesélni arról, hogy milyen is Magyarországról Németországba jönni 50 pluszosként. Mesélj egy picit magadról egyébként, kezdjük így. Igen, körülbelül 10 éve jöttem ki, 50, hogy Siki elvisz egy postára, és nem tudsz feladni egy ajánlott levelet, mert Mm, nem értették meg, hogy mit igen, akarsz. igen. Hogy Ezt sokszor mondom én is egyébként, hogy amíg nincs meg az a nyelv tudásod ahhoz, hogy jól érezd magad, addig nem is fogod, mert ugye igen, ez a jól érez nem magad, ez tudsz nagyon fontos, kommunikálni igen. senki. Volt bérbeni különbséged a magyarországi diplomás tanári fizetésed és a konyhai kisegítő fizetésed között? Most mondjam azt, hogy sajnos igen. Szorzó, Sajnos, szorzóval körülbelül mennyi? hát olyan 4